nagyon jó választás. Ez jobban kell. Jó van, én ezeket a 64. színnél folytuk abba. Döntés. Több gőnyók használod. Visszakapok egy nyolc.
começando, mano. Que acha que colocou bombaco, velho?
tasty. Tasty.
Come on, please. Non chiudalo, questo sordo. Non scegli di un cucchiaino. Chi ti riesce di figli da me? Fantastic. Ichi. Shenyam shiki. Mitsuko ko adazashi. Fantastic. Tasty. Só no bagulho, só não me ensina. Não é de que eu puxo de que eu ia botar.